Szevasztok, szép jó napot! Nagyon sok szeretettel üdvözlünk mindenkit a mai nap is. Az egyszerűség, a jóság, a finomság, a pörkölés jegyébe, és a barátság jegyébe, úgy nagyon sok emberrel vagyok jó kapcsolatban, hál' Istennek, nagyon sok jó ember van fönn a csatornán. Ezek alkalmából, de csak viccelek, hát nem ezen alkalomból, egyszerűen olyan helyzet van most, elkészítünk egy pompás csirkepörköltet, és ugye, hát biztos, hogy nagyon sokan tudtok csirkepörköltet készíteni, nem is ezért van ez a videó, inkább annak szánom, aki most van először ki a konyhába, és azt mondja, hogy a barátjának, vagy épp a barátnőjének összedobna egy fantasztikus kis pörköltet, mire hazajön a munkából. Nosza, megmutatjuk, hogy mi, hogy készítjük el, és tényleg ez az étel az, ami roppant egyszerű, mint a fajék szokták mondani, csak normálisan oda kell rakni, meg kell pörkölni a húst, kell csinálni egy jó kis szaftot alá, viszont light tojás, egy tökéletes étel a végeredmény. Az alapanyagokra kitérve, és nem is dumálok sokat, látjátok a főszereplőket, gyönyörű szép csirkecombok, éppen most csak combbal dolgozok, ugye a mellett megsütöttem a sütőbe Ali fiamnak, úgy szereti, Mák fiam szereti a combokat, tehát el tudjuk osztani itt az arányokat. Látjátok, balról jobbra indulunk, paradicsomot fogok felhasználni, igazság szerint nagy paradicsomot kaptam volna, tehát ilyen húsparadicsomot, nagyon-nagyon íztelen volt, ugye mindig megszoktam kóstolni, a vásárolók, meg is engedik nyugodtan, ennek viszont ennek a gyönyörűséges magyar paradicsom olyan íze van, inkább kisebbel dolgozom, de jobb ízű lesz, sokkal jobb az állaga, stb. Láthattok zöld paprikát, amit bele fogok vágni, ugye a paradicsomnál visszatérve ismertek engem, héj nélkül dolgozom a pörköltekbe is, le fogom szedni a pöndörkéjét, éhívunk úgy, a héját le fogom húzni, ezt is megmutatom, de hát szerintem 1000 videóban láthattátok, hogy szoktam leszedni, egy kis késsel alákanyarintok, visz néz, meg is van. Láthattok darált paprikát, bal alsó kis üvegcsében, ugye ez egy házi édes darált paprika, ezt itthon szoktuk elkészíteni, most itt van az idén, nyugodtan még tudtok vásárolni paprikát, le tudjátok darálni, és a téli időszakokban rengeteg pörkölthöz, tokányhoz, nagyon sok ételhez föl tudjátok használni, fönn van a videó, nézzétek meg, nagyon egyszerű az eltétele. Vöröshagyma, fokhagyma, egy kevés paradicsompaszta, ezt nem mindig szoktam alkalmazni, amikor van éppen, akkor beleteszek, ha nincs, akkor nem, a szaftját megsűrítem egy kicsit vele, sokkal jobb íze is lesz, tehát ennyi az egész. Kis kiszerelésbe tudtok ti is venni az üzletbe, vagy éppen házit, ha el tudtatok rakni. Láthattok egy kis zsiradékot, ez libazsír, annyit elmondok itt a zsiradékokról, hogyha általában mondjuk szárnyas ételt főzök, mint most csirkepörkölt, akkor libazsírt teszek alá, vagy kacsazsírt, ha éppen egy sertés pörköltet főzök, akkor általában sertés vagy mangalica zsírt szoktam alkalmazni. Na, ez csak egy kis apróság, az étel jellegéhez próbálok mindig igazodni, de esetleg felcserélitek, akkor sincs semmi probléma. Fűszerek, vagy őrölt fekete bors, vagy fekete egész bors, ezt rá fogom törni. Egy kis érdekesség, sokan biztos nem tesztek bele, őrölt kömény, imádom benne, nem szabad túlzásba vinni, nem gulyást főzünk, éppen módjával. Édesnemes piros paprika, tűzpiros, só, és itt van egy kis darált paprika, ez egy jalapeno és egy fütyi paprika keveréke, ezt is meg tudjátok nézni, ezt nem főzöm bele az ételbe, tálalás előtt ki szeretne a saját ételébe, a kiadagolt ételébe fog beletenni, bika erős, nagyon erős, halálos tavasz, tehát vigyázzunk rá. El is kezdjük, nem dumálok tovább, oda rittyentjük a pörköltet. Nagyon gyorsan ráfentünk a késre egyet, láthatjátok paprika, paradicsom, vöröshagyma, fokhagyma, amiket bemutattunk. Hát nagyon gyorsan mindegyikből egyet föl fogok vágni, és csak azért, hiszen sok videóban láthattátok, aki először készítene pörköltet, nagyjából mi a szint, mi a méret. Hát a hagymákat körülbelül ilyen közepesre szoktam vágni, tehát nem goromba, nem finom, hiszen 1 óra alatt, miközben elkészül a pörkölt, teljesen tökéletesen szét fog főni, tehát hagyma szinten körülbelül ilyenekre fogom összevágni. Nézzük a fokhagymát, fogtok egy darab gerezdet, összeroppantjátok, és úgy szintén pillanatok alatt, ez is teljesen jó, tehát ennél nagyobbra nem fogom se kisebbre összevágni. Paprika szint, ugye itt vannak a zöld paprikák, föl fogom csikozni, körülbelül ilyen méretekre,
egyszerűen egymás mellé fektetem, és ugyan szintén ilyen kis kockákra föl fogom szeletelni. Hát ennyi az egész, és itt a paprika az 1 óra 60-70 perc elteltével úgy szintén szét fog főni. Na, jöhet a paradicsom, és ugye mutattam nektek már több videóba, egyszerűen megfogjátok, csinálok egy ilyen kis gerezdeket, akár 2-t, akár 3-at, megfogjátok a kést, ide teszitek, végighúzzátok, itt a pöndörke, odébb teszitek, és itt teljesen marad a hústartalom, és ezt a paradicsom hústartalmat fogom én már csak összevágni, tehát maga a héja nem kerül bele. Ennyi az egész, és úgy szintén, mint a paprikánál, pillanatok alatt össze lehet nyesni, így fog belekerülni. Na, most itt mindennel ezt meg fogom tenni. El is készíthetjük a fergeteges pörkölt alapot. Ugye látjátok, a zsiradékot fölhevítettem, ráteszem a vágott vöröshagymát, fokhagymát, nyugodtan rá lehet tenni a fokhagymát is, nem fog megégni, mérsékelt tűzön. Most én egy 8-ason kezdek, és folyamatosan le fogok vinni egy olyan 6-7-es állapotra. Tehát éppen óvattyával szépen meg fogom pirítani a hagymát. Miután ezzel megvagyunk, rá fogom tenni a piros paprikát, és ott történik igazából már a pörkölés. Tehát ennek a hagymának körülbelül ilyenkor egy 2-3 perc kell összesen. Kellemesen lefonnyasztottuk a hagymát, nézzétek meg, összeesett. Most megfogom a gyönyörű szép piros paprikát, én szórni fogom, igazság szerint itt a mennyiség egy jó pupos evőkanálnyi. Egyszerűen el fogom keverni, ugye most már picit lehalkítottam a tűzhelyet, ez azt jelenti, hogy most egy 5-ös fokozaton van nálam, hát ez gáztűzhelynél mondjuk egy ilyen takarék és a közepes közötti állapot. Egyszerűen megfogom, és elkezdem hozzá adagolni a csirkecombokat, alsó-felső királyász, teljesen mindegy, hogy jön, és gyönyörű szépen elkezdjük megpörkölni, ugye amiről beszéltünk. Nem fog odaégni, nem kell izgulni, itt az a lényeg, hogy nem szabad magas hőmérsékleten ezt készíteni, tehát ilyenkor odafigyelve, és ugye egy nagyon-nagyon pici nedvességtartalom azért ki fog jönni a csirkékből, mint bármelyik húsnál. Itt igazság szerint az a lényeg, hogy teljesen a külső részről, a hús külső részéről elvegyük a nyers állagot. Ez körülbelül így oldalanként egy 3-4 perc, de úgyis látni fogjátok. Eltelt körülbelül egy 3-4 perc, és nézzétek meg, még mindig forgatom a csirkecombokat, és itt az edény alján láthattok egy ilyen kis nemes pörzsanyagot, egy nagyon pici odasülést. Ezt néha föl szoktam kaparni, de ugye a főzési idő alatt ez teljesen föl fog jönni. Nézzétek meg, teljesen tűnik el a húsról a nyers állag, tehát rendesen odapirítottunk neki 4-5 perc körülbelül, mint említettem. Amikor ez megvan, tehát teljesen elment a nyers állagról, látjátok, tehát nincs nyers felület, akkor egyszerűen hozzá fogom tenni a paradicsomot, hozzá fogom tenni már a paprikát, amit összevágtunk, hozzá fogom tenni a paprikakrémet, és ugye egy jó ideig ezek miatt semmiféle vizet nem is fogok hozzáadni, semmiféle folyadék nem fog hozzákerülni. Jöhet a kevés paradicsompüré is hozzá, egyszer át fogom forgatni, és jöhet is az alapfűszerezés. Na, egy pici kupipakolás, ahogy szoktam, tehát ennyi az egész, átforgatom kellemesen vele. Ugye itt már a nemes pörzsanyag ettől a folyadék mennyiségtől föl is fog jönni. És ugye természetesen fedő alatt fogunk végig eljárni, itt az elején nem kell fedő, tehát ennyi az egész, tökéletes. Kicsit eligazgatom, a sóval nagyon csinyán bánok, hiszen a paprika krém, amivel dolgozunk, a sóba lett eltéve, tehát éppen egy minimálisat teszek csak bele, és természetesen tudunk igazítani a későbbiekbe. Jöhet egy nagyon pici őrölt kömény, mint említettem nektek, bombázó íz, próbáljátok ki.
vagy aki esetleg nincs kibékülve a köménnyel, hát az ne tegyen bele. Én feltétlenül minden pörkölbe szinte teszek. Jöhet rá a fekete bors, itt megint ti döntitek el, rátöritek, vagy ha van őrölt bors, akkor rászóljátok. Fehér, fekete bors, tudtok választani. Ez is megvan, egy fordítás, csak a fűszerek miatt, és takarékon fogom már ezt tovább vinni. Ez azt jelenti, hogy jó negyed óra múlva ránézek, és nézzétek meg, ettől az egész állagtól gyönyörű, szép, sűrű lesz a szaft, utána fogom egy pici vízzel csak fölönteni. Eltelt körülbelül egy olyan jó 10-12 perc, megmutatjuk nektek az eddigi tartalmat az edényünkbe. Ugye a lényeg, amit mondtam nektek, semmiféle folyadékot, vizet nem tettem hozzá. Nézzétek meg, egy kicsit megrázom az edényt, gyönyörű, szép, sűrű a szaft tartalmunk. Még a fakanalat is beledugom nektek, hogy lássátok, érezzétek a törődést. Gyönyörű, szép, színes, sűrű a szaftunk, és ugye hát mi került bele? Belekerült a paprika, belekerült a paradicsom, belekerült egy kis paradicsompaszta, ugye a paprika krém, és mind ezeknek az összfolyadék mennyiségétől, meg a pici csirkéből, ami kijött, már megkaptunk ennyi szaft tartalmat. Most megfogom a vizet, és egy nagyon-nagyon picit, ez körülbelül egy olyan 2 deciliter lehetett, ennyivel fölöntöm, és takarékon, itt már nem is nagyon keverem, csak rázom az edényt, föl fogom főzni, meg fogjuk főzni, itt maximálisan 1 óra alatt kész van a csirkepörkölt, és folyamatosan azért ráfigyelünk, de igazság szerint egy ilyen öntött vas edényben, amiben én főzök most, egy ilyen zománcozott edényben, ahol nagyon jó a hőtartás, már nem is lesz szükségünk további folyadékra. Ráteszem a fedőt, annyi, hogy még egy 50-55 perc körülbelül, vagy egy 50 perc sacperköböl, és készen is van a csirkepörköltünk. Folyamatosan azért tényleg rá kell nézni, ha nem ilyen edénybe főzitek, mindenképpen fedő alatt főzzétek, ez is nagyon fontos, és egy tökéletes csirkepöri a végeredmény, a vége fele visszajövünk, és természetesen megmutatjuk nektek. Lassan el is készül a csirkepörköltünk, tekintsétek meg, plusz vizet ugye nem adtunk hozzá, még mindig az a kis 2 deci víz van hozzátéve, és természetesen, amit kiengedett a paradicsom, a paprika és a paprika krém. Tökéletes az állag, nagyon finom az illat, megkóstoltuk a szaftját, fantasztikus. Ugye itt ti döntitek el, hogy mennyi lére, szaftra engeditek vissza, hogy ki mennyit akar mondjuk egy jóféle galuskához pakolni, és így is tettünk mi is, készítettem egy jó kis házi nokedlit, annak a receptje is fönn van, meg tudjátok nézni, most pluszba nem tettem be ebbe a videóba, meg tudjátok nézni, tojásos galuska, tehát ott már tudtok tovább menni, ha esetleg egy-két tojást akartok ráütni, de nézzétek meg, és a tojásos galuskával is fantasztikus ez az étel. Na, egy 2 perc múlva le is zárom, ennyi volt, jövünk és tálalunk, nézzétek meg, tényleg ennyi egy egyszerű pörkölt, nagyon kellemes, erős, testes szaftja lett, és bombasztikus illata és íze. Pár perc múlva találkozunk. El is készült a jóságos csirkepörkölt, és ahogy szoktuk, megmutatjuk nektek a lábosunk tartalmát. Hát gyönyörű, szép, nem tudom mennyire látni, erőteljes szaftot kaptunk. Ugye nálunk nagyon-nagyon fontos, hogy ilyen legyen a végeredmény, nem mondjuk egy ilyen kis vizes, löttyös dolog. Ugye nagyon szeretjük, ha nokedlira, akár tarhonyára, vagy akár egy tésztára, vagy akár egy strapacskára rátálalok egy ilyen csirkét, azért legyen ott egy jó kis átfedő tartalom. Mint látjátok, elkészítettem gyorsan egy kis galuskát, nokedlit, kinek hogy tetszik, és ugye, vagy akár strapacskával is, ugye nemrég föltettük a receptet, avval is nagyon sűrűn el szoktuk készíteni, bármilyen formában nagyon finom a csirkepörkölt, de bármelyik pörkölt, és lényegében ebben a videóban talán a pörköltnek az elkészítési alapjait, módját mutattam meg, hogy a pörkölésnek nálunk
a Szoki konyhájába mennyi a jelentősége, és tényleg higgyétek el, ez a minimális víz rá, egyébként olyan eset is előfordul, amikor nagyobb léttartalmú, sok paradicsommal dolgoztam, akkor például szinte nem is kellett rátenni vizet, de azért tényleg odafigyelős, oda kell nézni, rá kell tenni, ne égjen oda, és ugye ti határozzátok meg a szafnak a tartalmát, mennyire húzzátok föl, ugye az előző jelenetben is elmondtam, nagyon fontos. Valaki teljesen például visszaszokta főzni, olyan sűrűre, hogy megáll benne a kanál, mi azt annyira nem szeretjük, tehát legyen tartalom, amikor oda tesszük bármilyen köretre. Látjátok, egy kis káposztasaláta, azt is mi készítettük, annak a videója is fönn van, nagyon-nagyon hálás, nagyon finom, köményes káposztasaláta, azt is meg tudjátok nézni. Egy pici tejfölt kihelyeztem, ezt nem mi csináltuk, bolti tejföl, de maximálisan megfelel a bemutatásra. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy ismét itt voltatok. Reméljük, hogy ebből az apró videóval tudtunk még egy kicsit segíteni, és főleg tényleg ez a videó azoknak készült, akik esetleg most tervezik, hogy na most egy kicsit nekiállnak főzni, valakit esetleg, mint említettem, meglepnek vele, és tényleg pörkölt a magyar gasztronómiának az alapja, ugye? De egyébként minden gulyásleves, palócleves, és sorolhatnám, nagyon sok ételnek ez az alapja. Pörköljétek oda, paprikázzátok be jól, fűszerezzétek be, paradicsom, paprika, hagyma, fokhagyma és társai, egy jó sűrű alapot kapjatok, és onnan igazából nem lehet elrontani. Búcsúzunk, fogadjátok szeretettel, fogyasszátok ezt is nagyon jó egészséggel, és hamarosan jövünk a következő videóval. Szevasztok!